Képzeljünk el egy repülőgépet, amely hatalmasabb minden eddiginél. Egy repülőgépet, amely újraértelmezi a méret és a teljesítmény fogalmát. Ez nem más, mint az Antonov An-225 Mria. Egy igazi égi uralkodó, amely képes akár utasokat is szállítani. Ez az esszé bemutatja ezt a lenyűgöző gépet, feltárva titkait és megvizsgálva jelentőségét a légi közlekedésben. Készüljünk fel egy izgalmas utazásra a repülés világába, ahol a határokat folyamatosan feszegetik és az álmok valóra válnak. Az Antonov An-225 Mria lenyűgöző méretekkel büszkélkedhet. Szárnyfesztávolsága megközelíti a futballpálya hosszát, magassága pedig egy 10 emeletes épületével vetekszik. Tömege elképesztő, és több száz utast, valamint hatalmas mennyiségű rakományt képes szállítani. Ezek a lenyűgöző méretek teszik lehetővé, hogy a gép rekordokat döntsön a repülési távolság és a szállítható teher mennyiségét tekintve. Az Antonov An-225 Mria megalkotása mérnöki bravúr volt. A tervezés évtizedekig tartott, és a világ legjobb elméi dolgoztak rajta. A gyártás során a legmodernebb technológiákat alkalmazták, hogy megalkossák ezt a repülőcsodát. A gép első felszállása történelmi pillanat volt, amely új fejezetet nyitott a légi közlekedés történetében. Az Antonov An-225 Mria nem csak méretével tűnik ki, hanem számos technológiai újítást is felvonultat. Az aerodinamikai kialakítás, a hajtóművek hatékonysága és a könnyű szerkezetes anyagok használata mind hozzájárulnak ahhoz, hogy ez a gép a maga nemében egyedülálló legyen. Ezek az innovációk teszik lehetővé a gép kivételes teljesítményét és hatékonyságát. Utazási élmény luxus a felhők felett, de milyen érzés is utazni az Airbus A380-as repülőgépen. Az utasok számára az utazás igazi élmény. A tágas kabinban kényelmes ülések, modern szórakoztató rendszer és kiváló kiszolgálás várja az utasokat. Az utazás során az utasok átélhetik a repülés igazi varázsát. Küldetések és feladatok több, mint egy repülőgép. Az Antonov An-225 Mria nem csak utasszállításra alkalmas. A gép sokoldalúságának köszönhetően számos más feladatot is ellát, többek között rakományszállítást, katonai műveleteket és tudományos kutatásokat. Ez a sokoldalúság teszi a gépet igazán értékes eszközzé. Jövőkép az óriás öröksége. Az Antonov An-225 Mria a repülés jövőjét testesíti meg. A gép által képviselt technológiai fejlődés új távlatokat nyit a légi közlekedésben, a gép hatással lesz a repülőgépek tervezésére és gyártására, és hozzájárul a légi közlekedés hatékonyságának és fenntarthatóságának javításához. Környezetvédelmi szempontok. Fontos megemlíteni, hogy az Antonov An-225 Mria üzemeltetése komoly környezeti terheléssel jár. A gyártásához szükséges nyersanyagok kitermelése, a hatalmas mennyiségű üzemanyag elégetése és a keletkező hulladék mind-mind károsítja környezetünket. A légiközlekedési iparnak komoly felelőssége, hogy a lehető legkisebbre csökkentse ökológiai lábnyomát, és a jövőben fenntarthatóbb megoldásokat alkalmazzon. Befejezés: a repülés új korszakának hajnala. Az Antonov An-225 Mria egy lenyűgöző alkotás, amely a mérnöki tudomány és az emberi találékonyság diadalát hirdeti. Ez a repülőgép nem csak a méret és a teljesítmény határait feszegeti, hanem új távlatokat nyit a légi közlekedésben. Az ég óriása a repülés új korszakának hírnöke, és örökre beírta magát a történelembe.